Na, hello mindenkinek. Reagálni fogunk XP videójára. Igen, de nem ezt fogjuk megnézni, ezt néztem Kinomba. Szóval. Melyiket nézzük, várjál. Creeper. Nézzük meg ezt. Na, szóval ez a videó csak egy simple reakció lesz. Ja. A mai videóban, srácok, hihetetlen speedrun lesz ismét. Mai videóban, srácok, reagálni fogunk egy nyomorékra, mert nincs jobb dolgom. Biztos, hogy nem fogjuk végignézni a 28 perces videót. Yeah! Telten. Olyan barrierek, olyan pajzsok lesznek, amiket el sem fogtok hinni. El sem fogtok hinni sem. Ezt nem fogjátok elhinni. Mindenkit, és egy csomó más dolog. Vajon képes leszek az összes barriert megszerezni és legyőzni? Vajon képes lesz? Üldöznek engem a barátaim. Most kiderül. Ha most tetszik a videót, akkor csoports egy hatalmas like. Csapok anyád. Várj, ezt látom. Oké. Nem fog ugrani a vízbe! Istenem, de muták vagytok! Jó, let's go! Teljesen eltereltem a figyelmüket, ez volt eddig a ez tuti scripted, ez 100% scripted. legjobb kezdés! Jól van, kezdjük el! Adja, úszik servó! Kutyák nem is tudnak úszni! Jól van, jó, rendben. Haha, akkor te miért úszol? Haha. Rendben, oké, menjünk srácok, próbáljuk minél jobban elmenekülni, és akkor elkészíteni az első barriert, aztán pedig ja. Szükségünk lesz mindenféleképpen netherite-ra, ugyebár hogy tudjuk azokat a pajzs... különböző crafting receptek vannak, aztán ja, remélem sikerülni fog minden. Vágjunk először viszont fát. Jó srácok, mehetünk a kraftolás igazából, let's go! Oké, bám, meg is van ez is, és ez is megvan, let's go! Oké, szedjünk pár állatot is, aztán pedig lassan... És hol kezdődik el? Srácok, már alapból ez is sincs bent a játékban, viszont ez az első ilyen... Ne, építsünk fel, gyorsan! Ne kapjon el a láva. Micsoda? Na mi van, srácok? Jézusom, hogy bezártam őket! Ne is nézek, hát ez csak Istenem, komolyan mondom. Jó, menjünk el, keresünk szerintem egy sivatagot. Jézusom! Sivatagot ott fellette. De vicces. Mi? Már jönnek is, oké, semmi gond, jó, meneküljünk inkább innen. Ott egy piramis, ott le tudom őket szépen rázni szerintem. Szerzek... Annyira imádom, hogy úgy beszél, hogy ott egy piramis, ott szerintem le is fogjuk rázni őket. És most el fogunk menni a templomba, és hallgassátok, hogy levegőt vesz minden mondata után. Figyeld! Pár TNT-t, meg ott egy falu is. Jó van, de jó lesz. Itt a víz alatt elbújok. De jó lesz. Menjünk. Oké, gyorsan. Hol a crafting table? Itt a crafting table. Gyorsan. Levegünk el majd. Oké, kell egy ajtó. Jó, így jó, meg is lesz, oké. Így. Ott egy piramis, lootoljuk ki. Nem. Ez tuti scripted, ez scripted. Hogyha ez nem scripted, akkor semmi. Nem, csak én lootolom ki, te nem jössz velem. Elrobbantasz megint, mint a múltkor, adjál már. Nem. Oké, De srácok. nem mehetsz le, nem engedem meg. Jó, oké, gyorsabbnak kell lennem, mint ők. Nekem is kell az a TNT kész. Abból tudok csinálni majd egy jó pajzsot. Nem vették észre, hogy itt le tudok menni. Oké, megpróbálok innen gyorsan beásni, és hamarabb kiszedni a lootot, mint ők. Na, srácok, oké, gyorsan. Én megyek le. Nem. Én már elkezdek építeni. De én menjél vissza! Menjél! Rossz kutya! Menj vissza! Oké, srácok, majd itt vagyok szerintem. Jól van, menjél le te! Nem vágtak ki. De hogy is nem volt ott egy vágás. Rossz kutya! Menj vissza! Oké, srácok, majd itt. Menjél vissza! Menjél! Rossz kutya! Menj vissza! Figyeld! Tesó! Ez aki nem vesz észre, ez vak. Srácok, majd itt vagyok szerintem. Jól van, menjél le te! És megengedem, most kedves vagyok. De... Most menjél, lelöklek! Gyere ide! Gyere ide! Lemész akkor is! Oké. Gyere!
Oké, nincs semmi, ami kell. Oké, arra. Menjél le! Jó, oké. Ciao, srácok, oké, léptem, jó szórakozást! Oké, jó, let's go! Oké, Istenem, te buták! Ott is volt egy vágás, de mindegy. Ezek, jó van, menjünk gyorsan, srácok, menjünk! Itt el tudok még bújni ott a faluba, aztán remélem, hogy jobb helyen leszek. Jó, srácok, itt vagyok a faluba, valószínűleg majd állítok nekik egy csapdát, mert itt igazából át fognak ők is szerintem úszni. Először viszont mindenféleképpen kell nekem kaja, mert éhen fogok dögleni lassan. Tesó. Figyelj. Ezt a szart még egyszer bedobja, megadom magam. Most ennek. Video, 3 of my friends trying. Nézd! Ugyanaz! Oh my goodness, move. I'm going. Wait, we need it. He's up here. What He's about? up We here. need the iron. Oh, he's here! Oh my god! Oh, what? Ugyanúgy, az XP ugyanúgy beszél, mint ez. Hallgassd! Úgy, így is Zserbó majdnem megölt engem. Jaj, nem ezt akartam, hoppá. Oké. Figyeld! Come here, Dream! Kill him! Oh, Oh my goodness. Mine it. Go. wait, hold on, bad. Oh, he put Careful. so We much. need to go back to it. We don't want him to. Ezt mondom. És még neki a baráta is normálisabbak. Viszont van egy egész jó ötletem majd, amit mindenféleképpen És ő is rajzéknak adni, de játszik először gyorsan contentet. lootoljuk ki a házakat. Azért nagyon sok éveseknek. Ágy. Szalma! Ez az a szalma a legjobb, ami nekem kell. De jó! Viszek párat, ez magas. Nagyon jó szalma. Kurva jó a szalma. Őszintén nem vagyok túl okos. Na mindegy, itt szépen átcsusszanak, meg csesztenek így, né. Aztán, ott már vannak endermenek. Az is kell nekünk, és majd lesz egy endermenes ilyen, hogy hívják? Igen, nagyon jó. És még... Hú, kezi. Többet sem fogok reagálni ilyen Maga is videókra. fáradjon, kérem, ebbe a hajóba. Nagyon jó, és magam, meg a még kérem, jöjjön ebbe a hajóba a második részre. Köszönöm. Te ugye nem akarsz megölni? Jézusom, várj, neked mi? Hú, kezi. Vannak gondok. Annyit mondok. Nincs hajó! Neked nincs hajód! Jó van, köszönöm, hogy ennyien összegyűltek itt a halálra. Gyorsan, akkor megölöm mindegyiket. Jó szórakozás maguknak a halál pokolba. Így né, ezzel jó sok szemet össze tudok majd farmolni. Ez a hajós módszer tényleg zseniális. Első szem meg is van, nagyon jó. Hol van a többi enderman? Halló, ender... Kapod egy szemet 5 darab endermanből. Menek, vagytok még itt páran? Ja, halló! Itt valami világított. Szép jó napot, uram! Maga mit keres itt random itt a semmi közepén? Kérem, halljon meg! Kérem, ne fáradjon ide! Mennyi Kérem, feliratkozó maradjon van? ott! Ez a szem! Ott is van a következő áldozat. Itt van, ne menekülj! Jól van, szállj be, légy szíves hajóba, köszönöm! Szem! Szia! Jó szórakozást ide, szállj be, légy szíves a hajóba, kérlek szépen. Nem akarlak itt bántani meg ilyenek, de jó lenne, ha beleszállnál. Na várjál, nehogy elmenjél, tessék. Jó, foglalj helyet. Szem, ez az! Jól van, srácok, megvan a 15 szem, szerintem ennyinek elégnek. És hol kezdődik? Hol? Úristen! Mit csináltál? De ez hogy 28 perc? Vidd el innen őket! Vidd el! Találsalak meg! De vidd el innen őket! Na jó, akkor elkaplak! Itt van, vigyétek! Megint én! Ezt most nem értem. De már Ezt most nem értem. Ezt nem értem, Geci. Hogyha az XP-t kéne huntolják ők az XP-t huntolják. Akkor ezek mi a tökömet csinálnak? Ez, figyeld! Mit csinálnak? Itt van, vigyétek! Fixen scripted, de mit csinálnak? Tesó? Megint égek, de már, jó van. Örülök neki, hogy most már figyelsz egy kicsit legalább. De ezek hol vannak? Meg komolyan veszed. Hát de azért még ennyire nem. Azért szerintem mi jobb barátok vagyunk a XP-vel. Nem azért. Jó, srácok, már közel járatok, már itt egyre jobban ugrál ez az Ender Pearl, örülök. Ezt kell, ezzel le tudom darálni szépen majd ezeket a cuccokat. Így né, fel is dobálom oda, gyere! Nem modolt, dehogy is. Látom, minden robbant egyáltalán.
Gyerünk, el fogunk találni. Tesó, ne ezt a szart nézzétek, tesó, ezt nézze, tesó. Költözéskor Légy szíves. Fogd meg is, lájkolt szarrá, és nézzed ezt. Bazeg. Nézd ezt, légy szíves, ezt nézd, légy szíves, meg ezt. Tesó. Ne ilyen XP-t, meg ilyeneket. Nézd be két okost, meg a money. Mai Tesó. live-ba, srácok, kijött az új FIFA 24, és van itt egy bolond Royal, Ice-szal egybeegyezni. Na, mit akarsz? Ennyi, tesó. Ennyi. Nem ezt a kis nyomorék PGT-t, amit a kist kéne nézni. Én fel vagyok rá iratkozva, sőt, be is nyomom a csengőt. Jöjjenek értesítések, hogy mikor rakik ki. Lájkoljátok szarrá, légy szíves, így. Ilyen like formájában. Ilyenbe. Olyan jó, annyira szeretem. Ez az. Úristen, de meg van animálva. Hát 5 évesen jobban animáltam ennél. Tesó. Ennyi, lebegtetik a karjukat. Föl. Meg mozgatja a száját, meg egy karokat előre. Ennyi. Ezt mondom. Tesó, NPC mozgása van a gyereknek. Ugrál, meg semmi pislogás, meg semmi. Ugrál, az cső. Egyedül megyek tovább és nem érdekel senki. Állnak egy helyben, mind a hárman állnak egy helyben, ez egy Robloxos autó, ezt kis screenshotolták Robloxból, csak átrakták jobbra. Ez tesó, ez annyi, hogy mozgatja a kezét, meg a lábát, meg a száját, az cső. Nézd, semmi nem is pislog. Mit tenni? Tudom, sokszor te is lennél az én helyemben, de ez nekem jutott tesó, nekem pedig nem. PGT Team vár most rá. Ugrál. Ez. Az meg ezt szeretnék, kisgyerekek, érted? Szarom le az enyém, mert elkapcsoltam volna rég. Azt nézem, hogy hol a hiba. Tudom, merre jöttem én, és tudom, merre tart, de itt állok a színpadon. Ez ő? Remélem, hogy elhiszed, hogy én megtettem és megnyertem. Sok ember lenne a helyemben. Nem hiszem el, de én ezt tettem, hisz teljesen benne van a véremben. Egyedül megyek tovább és nem érdekel senki. Egyszerű vagyok tesó, nem tudok mit tenni. Tudom, sokszor te is lennél az én helyemben, de ez nekem jutott tesó, nekem pedig nem. PGT Team vár most rád, hisz a csapatom végre toppon már. Nem vagyok én egy nagy sztár, de a szövegem millióan fújják már. PGT Team vár most rád, hisz a csapatom végre toppon már. Nem vagyok én egy nagy sztár, de a szövegem millióan fújják már. Kis a legjobb barátom és el nem veszi senki. Ha bajba lesz én, harcba fogok menni. Senki nem lesz többé, aki belénk állna. Jó, felcseszett eléggé felcseszett. Jó, köszönöm a figyelmet. És én nem leszek olyan, hogy iratkozz föl, lájkold. Nem, ne lájkold, diszlájkold. Légy szíves, diszlájkold a videót. Kérlek, jó? Diszlájkold. Ne iratkozz föl, és ne csinálj semmit. Diszlájkold a videót. Jó? Diszlájkold. Nyugodtan. Erre inkább nyomj a lájkot, mint az enyémre. Légy szíves. És hogy? Tesó. Hol akarok endeni, csak... W. Jó, csak kérem, hogy csatlakozzatok a Discordhoz. Leszarom. Na jó van. Holnap lesz videó, reakció. Valamikor. Na cső.